Yeah. Mama bátyja visszahozhat nála. Egy perc is elég lenne, csak még egyszer láthat nála. Mama bácsi visszahozhat nálak, egy perc is elég lenne, csak még egyszer láthat nálak. Nem lehet leírni szavakkal, hogy mennyire imádlak. Sok ezer éjszakát írtam át miattad, benned megbíztam, neked mindent elmondtam. Te minket soha nem bántottál, soha nem vertél. Te minket hisz a szívből szerettél, mikor megláttál, azonnal eltöleltél. Elvesztettem azt az embert, akit a legjobban szeretem. Ő volt az egyetlen, aki a lelkembe békét teremtett. Sajnos az évekkel jártak már ő felette. Elment egy nyugodalmára fel az égbe, a mennyekbe, hisz ott van a helye, sohasem volt rossz ember. Hitt Istenben, és követte minden parancsát. Beteg voltál, de róla kicsit gondoskodtál, mikor szükségünk volt rád, akkor befogadtál. Ja. Beteg voltál, de rólunk így is gondoskodtál, mikor szükségünk volt rád, akkor befogadtál, itt adtál, letettél, minden percben mi ránk figyeltél, senki nem szeretett úgy, ahogy te szerettél.